A negyedik sorban a zárástól balra fogunk kezdeni. Ebben a sorban 2 szimpla és 1 dupla szem lesz az ismétlésünk. És ebben a sorban készítjük a füleket is. Lehorgoljuk a 2 szimpla szemet, aztán a szaporítást, majd ismét elkészítjük a 2 szimpla szemünket. Ide fogjuk készíteni a nyuszi első fülét. 14 láncszemet készítünk. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Elkészültünk a láncszemsorral, fordítunk egyet rajta, és a tűtől a második szembe, tehát nem abba, ami a tűn van hurok, nem ebbe a következőbe, hanem a tűtől a másodikba, ennek is a bütykébe kezdünk el kúszószemeket készíteni. És végig megyünk ezen a kis láncszem soron a kúszószemekkel. Már csak 2 készítünk. Kaptunk egy ilyen kis kacskát. Most nem a búzaszembe fogunk zárni, ami a soron következő szemünk, hanem a 2 búzaszem közé fogunk beszúrni a tűvel. Beállítjuk ezt a fület úgy, hogy ezt a szakaszt nézzük, ezt hajtjuk ide-vissza, így, hogy szépen ez a kúszószemsor felénk fusson, megkeressük a legalsót, és beszúrunk alá. Itt húzzuk fel a fonalat, és egy kúszószemet készítünk ide a 2 szem közé. Mehetünk is tovább, a következő szembe szaporítást készítünk, tehát 2 szemet. 1, 2, készítünk egy szimpla szemet, és itt fogjuk megismételni a fülecskét. 14 láncszem következik, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A tűtől a másodikba, annak is a bütykébe fogunk kezdeni, és kúszószem sorral végig megyünk rajta. Így. Ide fogjuk az előző sor szaporításának 2 szeme közé rögzíteni. Ezt a szép kúszós szemsort nézzük, amikor visszahajtjuk a fülecskét. Ide az alsó öltés mögé öltünk, és húzzuk fel a fonalat, majd egyből át a tűn lévőn. A következő szemünk egy szimpla szem, majd egy szaporítás következik, és így megyünk végig a soron. A fülecskéink elkészültek, a szaporítás, 2 szimpla szem után zárjuk a kört.